Aha, ja, hogy ez egy működésképtelen tollnek, csak... Climate. The sooner this is done, the better. I don't like this. Feels wrong. Everything here is wrong. Just get to the module and destroy it. Nagyon egyszerűnek tűnik, ez olyan kevesen védik. Nagyon fura nekem itt valami. Nagyon-nagyon kevesen védik. I see the module. Good. Now be quick. This is Hades? Aloy, this is not the time. It's a metal devil. Open the module's casing, now. Aloy, do as I say or all is lost. Igen, az a Hades. Hoppá. Hát ezen védelem volt. Baszki. Aha, messze meg meghallotta. Entity has come here. Igen, ő a Hades. Entity miscalculated. Entity cannot destroy me. I am beyond its reach. Maybe you are. But this isn't! Jó. Destroy the entity. Ó, baszki. Ó, baszki. Van némi baj, Houston. Baszki! Yeah, you think? What do you think I'm doing? Taking a nap? Merre? Ha. És most? Megvan. No way. Már értem, miért kellett megtanulni, merre kell menekülni. Almost out of it. What? Don't fight, run. Jó, rajta vagyok. Are you kidding me? Ó, baszki. Got it. Azt a rohadt. The whole base is on high alert. Yeah, I noticed. Keep moving or you'll die. We're on jumps across the ravine. Bridge in sight. That's the way out. I know. Yeah. Így rövidebb. Meg gyorsabb. Szegény csaj. Kapott egy nagyot. Hű, nagyon nagyot kapott. Rough going, but you survived. You knew Hades was there and you sent me to him? I won't deny I risked your life, but it was the only way. Now, with the focus network down, we can both get what we want.
Access to the secrets of Zero Dawn. I'm past trusting you with secrets. Good. That means you're wising up. Trust is for fools. It shifts and crumbles like sand. A poor foundation for any partnership. But mutual self-interest, now that is a solid bedrock upon which you and I might build a new science of understanding. We both need answers, Aloy. And thanks to you, we're on the verge of grasping them. Let's unfold. We'll speak again. Jó, hát végig is igen, a You miserable. feladat sikerült, mert a HD-sz lőtte le a tornyot, gyakorlatilag. If I could toss this focus and be rid of you, Silence, I would. But we both know I need it. Sunfall it is. And Zero Dawn. Nagyot kaptunk. Ezt töltjük egy kicsit, amiből tudom. Így. Jó, és hol megyünk? Sunfallba vissza? Ó, hogy oda? Jó. Azt nézem csak, srácok, hogy mi az a... Hogy mikor kell átmenni a DLC-s területre, azt nézegetem, hogy túlfussunk. Nincs ilyen szerves része egyébként a dolognak. Csak... Mad King Duran's summer palace. A bulwark of cards your might against the howling forbidden west. Thanks for the history lesson. But they have no idea what lies beneath. We will learn much from this, Aloy. That's what I'm hoping. Csak küldjenek a nevét nézem, hogy mikor érdemes átmenni. Ó, ez valaki azt, hogy 40 pluszosként érdemes azért. Úgyhogy annyira nem vagyunk rossz helyzetben. Jó, nem tartunk még ott valószínűleg. Küldetés nevét keresném. Aha, itt azt hiszem megtalálom.
Jó, még mehetünk, még bőszen mehetünk tovább. Itt vagyok, srácok, bocsánat, csak tényleg megnéztem, hogy mi újság, de... Van egy pont, aminél még nem tartunk. Csak kezdtem úgy nézni, hogy lássam, mi újság. Ugye a sztorit nagyjából úgy is tudom. Tehát nem nagyjából, tehát teljesen tudom a sztorit. Wow, mi ez az aréna? The Sun Ring, a proud tradition of the card. It's not like this in Meridian. At least, Give them time. I'm sure they won't. Now we get to see if your attack on their focus network was entirely successful. what are you talking about? Did I crash the network or not? In theory, all should be well. Success. Welcome to the Citadel, Aloy. I'll check back with you in a moment. In the meantime, circulate. Arra nézz. Word is that the Outlanders are only here to weed out traitors. Hogy megy a gyakorlás? Outlanders, if you want to hear about today's bounties, head for the throne room. You're not going to make any shards by standing out here. Mercenary bottom feeders. I'll take the shards, even if it means having to listen to Bahamas. És mi a retekért jöttem én ide egyébként? Nekem az nem esik, hogy mi a francot keresek én itt? We'll be getting more supplies coming through Sunfall. I'm all for it. Minek jöttünk ide? By the glory of the sun revealed. Behold, radiant Edaman, the one true Sun King, the light in shadow, whose will is light and whose light is law. I command Lucius Bahavas to speak in my behalf. By the will of radiant Edaman does the sun glare down mercilessly upon the traitor Uthid. To the hunter who brings his head to us shall go a bounty of 500 shards. More prisoners than royalty, don't you think? Love your hair. You and I need to chat, little huntress. The green tent down in Shadowside. I'll be waiting. Úgy érzem, egy kicsit túl öreg a király. Ő megdicsérte a hajunkat. We both know you're no killer for hire. Uthid is innocent. So come see me while there's still time to save him. So, the way in I spoke of is right behind you. You've got to be kidding. Not at all. And you needn't worry about the Kestrels. They'll be too busy acting important to pay attention to you. First time in the Citadel, gotta see the sun ring from on high. Well, the Kestrels. Ah, they want us to see this, boy. It makes quite an The impression. balustrade. It's a short drop from there. Azt a minden. Oké, hopp, oké. Remélem elkapja. Ó, elkapta. Aha, megvan. The other side of the tower. Look for a vent. I see you've been here before. Obviously. Now,
It's very important that you hear what I'm about to say. I've shown you the way in, but this humble vent marks a point of no return. Before you descend into the depths here, you should be fully committed, equipped, and focused. No distractions. If you have errands to run, do them first or hold your peace. I won't tolerate whining. Is that clear? You'll tolerate what I give you, Silence. I didn't ask you along for the ride. Jó helynek tűnik, menjünk. I'm heading down. I've spent a lifetime trying to uncover the secrets of this world. Where the machines came from. How the old ones achieved such marvels only to fall into silence and death. A lifetime of failure. As year by year, decade after decade, I hit walls I could not break, doors I could never breach. Hello. Until a Nora huntress marched out of the savage east. And voila, for her, all the deepest secrets of the earth were laid bare. I suspect you will have an easier time with this door than I did years ago. Wow. Identiscan. Genetic profile confirmed. Entry authorized. Oh. Malfunction. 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 Are you kidding me? You don't hear me laughing. Shut up. There's gotta be another way. Hey! Elizabeth Sobek here! Requesting access! Access request acknowledged. Root command functions available. Do you wish to proceed? I do! Get me through this door! Analyzing. Primary access inoperable due to mechanical failure. Emergency venting procedure likely to circumvent blockage. Do you wish to proceed? Yes. Emergency venting authorized. I underestimated it. See, by now, Guess you can't have everything. that will draw attention. We won't have this place to ourselves for long now. We? Last I checked, I was the one risking my life down here. Yes, fine. Now will you please get moving? There's so much to learn in less time than I'd hoped. Oké, tehát bejutottunk a Zero Dawn Projectnek a gyárába. Ugye annyit tudunk, hogy ugye volt a csodálatos félrorobotos időszak, ami ugye hát félre sikerült, és ugye tudjuk, hogy elkezdték szétnyírbálni a bolygót, és ugye ezért a Zero Dawn Projectet ugye létrehozták, hogy ugye egyrészt ugye megfékezze a robotokat, másrészt ugye gyakorlatilag ugye az egész projektnek az a lényege, lehet, hogy néhol fátyolos az emlékem, csak igyekszek haladni annyit a infóba, ami ugye eddig kiderült a végigjátszásunkba. Ezért egy picit kavargok, hogy mi után következik. És ugye gyakorlatilag ez az egész arra ment ki, hogy minthogyha egy bárkát hoztak volna létre. A Project Zero Dawn-nak a lényege ugye, hogy ugye tehát kiirtódott az emberiség, és úgy próbálták meg ugye helyreállítani a bolygót, hogy a robotok építették újra a világot, ők próbálták meg helyrehozni. Viszont ugye történt egy gebasz, tehát, és amikor abban a pozícióban volt a bolygó, hogy ismét lakható normálisan meg minden, akkor ugye ennek a Project Zero Dawn-nak lett volna a feladata egy mesterséges intelligencia által, hogy hát mondjuk úgy, hogy klónozzon embereket, és elindítsa újra a benépesítési folyamatot.
És ugye ez a Hagysz, akivel az előbb találkoztunk, ez nem egy ember, az is egy mesterséges intelligencia. Az egész projektnek több ilyen alrendszere van, ami több mindenért felelt, hogy ugye ez így tökéletesen működjön. És a Hagysz nevű alrendszer ugye meghibásodott, vagy valaki beavatkozott a működésébe, és ő gebaszt okozott az egészbe, és ez a Zero Dawn folyamat sem ment normálisan végbe, és most viszont Aloynak sikerült egy ilyen biztonsági vészhelyzeti protokollt beindítania, ami most már mindjárt választ kapunk rá, hogy micsoda. A Hagysz egyébként a legjobb tudomásom szerint, és itt bocsánat, ha ez nem derült még ki a játékból, mondom, nem tudom, hogy nem emlékszem, hogy mit láttunk, mit nem. A Hagysznak lett volna az a feladata, hogyha valamiért alkalmatlan még a bolygó, vagy valami történik az emberiséggel, akkor ismét lenullázza őket, azért hívják Hagysznak. Tehát, hogyha elindult volna ez az újrabenépesítési folyamat, és valami baj van, akkor a Hagysz ledarálta volna az emberiséget ismét. Nyilván ezért vannak a robotok is, de ott valami gebasz van, és ugye ugyanúgy támadja az embereket, miközben most már nem szabadna, hogy támadja az embereket. És hát ugye... Zero Dawn. We found it. Are you really so surprised? Facility diagnostics detect multiple failures. Attempting repair. So, what was this room? An entrance hall, perhaps. Have a look around. Oké. Tehát gyakorlatilag több fronton probléma van a létesítménnyel, amit megpróbál helyrehozni az automatika. És most épp a hallban vagyok. És ugye nyilván az ajtó ugye azért nyílik ki, mert ugye a Doki nénire hasonlít a hangunk, meg a kinézetünk is, nagyon is. És ugye az egész alap abban indult el még ugye fönt a törzsünknél, hogy ezt az ajtót senki nem tudta kinyitni előtte. Nekünk meg engedelmeskedett, és ezért lettünk különlegesek. A selection of beverages and snacks are available. A smaller room. Ez valami váróterem lehetett. Nézzük meg ezeket a bejegyzéseket, mert lehet, hogy itt mondanak valami okosságot. Sokat összeszedek. Főleg ezek az audionaplókat, hallgassuk már meg most sorba őket. When sleep refuses to come, I think of our wedding night. How you welcomed me to the marital bed. How after, when you fell asleep, I lay there watching your delicate face. For all its beauty, I detested its fragility. A rage swelled up inside me. I abhorred that bed. How its softness threatened to swallow us up. And that room, the stench of incense, the fine embroidery of the drapes, all of it weak. I slipped from the bed, threw open the casement, and lay naked on the stone floor, determined to spurn all seductions of comfort. But when I woke the next morning, you lay beside me, naked as I in the cold. Your body, stretched beside mine, seemed chiseled from stone. I saw you wake, instantly alert, like an animal ready to strike. You said nothing. You did not have to. Already you had shown me beyond doubt that we were meant to be. Ez ilyen feleségnek szóló cucc volt. És azt akarom megnézni, van-e olyan, amelyik... Ez a kárdzsáról szól, ami esetleg... Nem ilyen napló bejegyzés. Ez király...
ami lényegesebb. Tehát a point azt mondja... Ez egy analízis. Annyira érdekességet nem mondott egyébként. Ilyen alapvető, ilyen gyakorlatilag... What was this place? A holographic theater. CD01 data intact. Initiating playback. Welcome to Project Zero Dawn. I am General Harris, Chairman of the Joint Chiefs of Staff of the United States of America. I'm sure you've heard the rumors. That Zero Dawn is a top-secret super-weapons program. The technological miracle that will save us from the Pharaoh Plague. If Operation Enduring Victory can hold off the robots. Na most megértitek mindent. The reason I'm sure you've heard the rumors is that I'm the one who spread them. And they are all lies. Zero Dawn is not a super weapons program. And it will not save us. Nothing will save us. Figyeljetek! Here's why. By the time the glitch was noticed, it was already too late. Nothing could stop the Pharaoh Plague. Nothing can. Its robots will continue to replicate and devour the biosphere. Life on Earth will be destroyed. Our planet reduced to a barren sphere. Global extinction is inevitable. No matter how many we kill, the robots just keep exponentially making more. If we had their deactivation codes, we could shut them all down. The entire swarm. But since their cryptographic protocols use polyphasic entangled waveforms, cracking a code set would take half a century. At best, we've got 16 months. Not exactly what you'd call a survival option. The destruction of a biosphere is not the sort of apocalypse you can wait out in a fallout shelter or a space station. There will be no Earth left to reclaim. Just a lifeless, toxic rock with several million Pharaoh robots on it, hibernating. Waiting for something to eat. This is the horrible truth behind the lies of Operation Enduring Victory. My lies. Lies designed to inspire millions of innocents to sacrifice themselves in battle. Why? One reason. To buy time for you. És ez a lényeg. You will do here. Zero Day. The day that life on Earth ceases to exist is coming fast. It cannot be stopped. The hope of Zero Dawn is that something new might come after. But I will leave it to Elizabeth Sobek to shine that thin ray of light into the darkness. Harris, out. That doesn't make sense. Life on Earth didn't cease to exist. He said it could not be stopped. But it was. Somehow Elizabeth saved us. I've got to keep looking. Find out how she did it. Nem mentett meg senkit. Tehát itt most derült ki az egész játéknak a lényege. Ez volt a legfontosabb 5 perc az egész játékban. És itt értette meg mindenki, hogy mi a franc ez a játék konkrétan. Tehát ugye a Pharaoh robotok tehát igen, történt egy gebasz, ugye arra akarták a robotokat létrehozni, hogy segítsék az ember életét. Gebasz történt, Last Skynet, és egyszerűen
elborult az irányításuk. És bármit próbáltak tenni, nem tudták leállítani, mert egyszerűen a leállító kódjukat folyamatosan változtatták meg minden, de egyszerűen képtelenek voltak leállítani őket, és hiába harcoltak ellenük, folyamatosan gyakorlatilag hatványozottan növekedett a számuk. És nem volt más lehetőség, mert ugye láttátok a képeken is, hogy ugye az élő, a biológiai entitásokat, legyen az egy ember vagy egy növény, ők ellenségnek tekintették. És elpusztítottak mindent, ami szerves volt gyakorlatilag. Azért mondta a fasz is, hogy az egész bolygóból nem marad más, csak egy kő és sziklával telített valami. És ugye a hazugság az volt, azért mondta, hogy hazudott, mert ha mindenki lemenekült volna ilyen shelterekbe, atombunkerekbe, stb. A föld alá, akkor pillanatok alatt szétszedték volna őket, és meghalt volna mindenki 5 nap alatt. És elhitették az emberiséggel, hogy van remény, harcoljanak, és adjanak időt az egészre. És azért küzdöttek az emberek, mert azt hitték, hogy megoldják a problémát, gondolom a leállító kód megszerzésével, vagy kiprogramozásával. De nem erre ment az egész. A megmaradt emberiséget arra használták fel, hogy időt nyerjenek ezben a gyárban dolgozóknak, hogy a Project Zero Dawn-t el tudják készíteni, aminek az úttörője és kitalálója ugye az Elizabeth Sobek volt, akire 99%-osan hasonlítunk, meg a hangunk is, meg minden, ezért engednek be az létesítmények, mert mi voltunk a vezető kutatója ennek az egésznek. És Aloy azért nem érti ezt az egészet, mert látja, hogy vannak emberek, meg minden, és hogy ugye zöldben maradt azért a világ elég normálisan, tehát hogy ő most még arra gyanakszik, hogy valahogy Elizabethnek sikerült, a doktornek sikerült megoldást találnia a dögökre. De ez nem igaz. Ez nem igaz. Kestrels. They got in. Through the vents. Let nothing stop you from learning the truth. Spread out! If it moves, kill it! What is this place? Francba. Tomb? Ez hol lett ez a cucc? Van? Ah, gyere, fiam! Ó, fordítva jönnek? Nem jó. El tudok én arra menni? El. Ja nem, mert itt fal lesz, mi? Itt volt egy üveg. Ja. Look alive. Anyád! Where are you at? Ez hol van? Mi? Ugye ezt ti is éreztétek, hogy
Itt az a lövéssel valami történt. The data points, what did they contain? Az nagyon érdekes volt. Maradjunk ennyibe. Ó, hogy itt is be tudtam volna jönni. Ezek itteni feljegyzések, ezt meghallgatjuk. Is accurate, yes. So these mechanical monstrosities, they don't just kill people, they feed off them? Not just people, all organic Látjátok? matter. All organic matter. Minden organikus. Dissolved into nutrients. Millennia of evolution liquefied. The miracle of life produced a bloody biofuel. Igen, tehát bioüzemanyagnak használták az embereket is. Who did this? Pharaoh? That asshole. Is he here? No, Doctor. Please, tell him Tom Pike wants a word. Now, get off! Get off! Doctor, please! You get Ted Pharaoh in here! Igen. Tehát ezek nagyon sok mindent elmondanak ezek. Want to discuss? Whew. So Mama, she was right. Pardon? My mother, she took her Bible real serious. Not just Texas Bubble serious, Pentecostal serious. Favorite chapter? Revelations. Now, I didn't always understand her on account of all that speaking in tongues and such, but when she did use her words, it was always end times this and lake of fire that on account of sinful lifestyles. Speaking of which, mind if I smoke? A tobacco cigarette. Sorry, darling. My taste run classic. Compliments to your team tracked me down. Been a price on my head 18 months now. Sterling Malkeet was me, don't mind admitting. Been plenty of snakesters chasing the bounty too. But I kept the zigging to their zag. How'd you finger me? I believe Dr. Sobek listed you as an alpha candidate. Priority snatch and grab. Always suspected she had a little thing for me. Hey, I don't suppose you got real coffee in this place. You know, blood coffee? Conflict cappuccinos? Mr. Tate, I'm clearing you to proceed. Just go. You previously worked for Pharaoh Automated Systems. On the chariot line self-replication routines? I came here thinking this was a rendition. When your people took me, I thought, about time. I've been trying to swallow the guilt every day since... Would you like to take a moment? No, I really hoped Zero Dawn was a way to undo it all. My work. And I'm sorry to say I was ever proud of it, but Ted could really sell a concept, and in the labs, in the light of creation, that first test run, when you saw they understood their own structures, could rebuild themselves from memory and light, there were no limits. God, there were no limits. Igen, hát itt ugye arról beszélnek, hogy igazából ez a faszi, tehát hogy így... Hát igen, tehát hogy egy nagy sikernek élték meg azt, amikor ugye maga a ferrobotok ugye felismerték a saját szerkezetüket, és ugye megoldották azt, hogy ugye replikálják saját magukat meg minden. Na hát ez volt az a pont, amikor az egész gebasz beütött. Tehát, hogy engedték, hogy ez ennyire brutálisra menjen ez a dolog. És hát ennyi is volt a sztori. Ennyit nyertek belőle. És akkor itt a leírás, tehát ez elmondja az egészet. Vissza lehet olvasni a cuccot. Nagyon király egyébként a sztoria, nekem nagyon tetszik. Kell ez nekünk szerintetek? Biztos nem, mi?
Hát idáig kellhetett. CD02 data intact. Initiating playback. Elizabeth Sobek. Itt a You've csaj. heard the bad news, and it's all true. The Pharaoh plague is devouring. Most is azt mondja, az igen. Life itself will cease to exist. But does that have to be the end? Most figyeljetek. What if we could give life a future? What if we could build a kind of seed from which, on a dead planet, life could blossom anew? This is the aim, the hope, of Project Zero Dawn. To create a super intelligent, fully automated terraforming system and bring life back from lifelessness. What would such a system require? At its core, it would need a true AI, fully capable of making the trillions of decisions necessary to reconstitute the biosphere. An immortal guardian, devoted to the reflourishing of life. We call it Gaia. Mother Nature as an AI. But that's just the core of the system. She will need to be surrounded and empowered by a comprehensive suite of subordinate functions. De hát ő a mag. Most figyeljetek. Each dedicated to a specific purpose. Now these aren't AIs, but make no mistake. Each presents an engineering challenge more profound than anything the human species has ever before attempted. Hardware that preserves and then gestates the billions of seeds and embryos from which life will be reborn. The construction of underground facilities to hold it all. And that's just the start. We don't have to build the entire system. The beauty of a fully automated terraforming system is that it can build itself. Now, over the days to come, you'll learn how all these functions, all these pieces that you'll be working on, fit together. How we'll race the clock to execute our harvest initiatives, write the software, build the tech and the facilities. How we'll lock it down and seal it up before the inevitable occurs. But even more important, you'll know how it doesn't end here. How Gaia will generate those deactivation codes General Harris talked about, and build the transmission arrays to broadcast them, shutting down the Pharaoh robots for good. How Gaia will not just build, but imagine any conceivable robot it needs to do its work across centuries. From detoxifying the Earth's ravaged atmosphere and poisoned seas, to the regreening of the Earth from cryopreserved seed stalks, to rewilding the Earth with animal life. And then, when all that is done, how a new generation of human beings, spawned at cradle facilities around the globe, will partake of Apollo, the vast archive of human knowledge and cultural achievement from which they will learn of us, our world. And most important, how not to repeat our mistakes. It's not an impossible dream. It is within our grasp if we work tirelessly and stop at nothing to achieve it. We can't stop life from ending. But if you will help me, help Gaia, we can give it a future. Join me and help make that future real. The whole Earth destroyed. Így van. Then remade? Így van. Yes. By a machine. A machine of creation. Elizabeth did this. For life. For us. But why Hades then? If it was part of Gaia, how did it end up in the wreckage of a Pharaoh robot? And why does it want to kill me? And Apollo, the archive of knowledge, what happened to that? I'm as confused as you are. Maybe the answers lie ahead. Na, és itt volt a másik legfontosabb, amit láthattatok, hogy arra kellett az idő, hogy létrehozzanak egy olyan bonyolult mesterséges intelligenciát, Gáját, aki
gyakorlatilag menedzselni tudja az egész... Pillanat csak. Bocsánat, nagyon kellett tüsszentenem. Tehát az ő feladata volt, hogy egy olyan teljesen automatizált, mesterséges intelligenciát hozzanak létre, aki bármilyen külső beavatkozás nélkül döntések millióit tudja meghozni, és helyre tudja hozni a bolygót olyan formában, hogy az embereket is vissza tudja varázsolni bele gyakorlatilag. Ugye az volt a lényeg, hogy mire sikerült ezt az egészet megcsinálni, úgy kalkulálták, és láthattuk is a képen, hogy az egész bolygót legyilkolták. Minden organikus élőlényt szétszedtek a félrobotok. És abból táplálkoztak gyakorlatilag. Az mellett, hogy persze ellenségnek is tekintettek rá. És nagy nehezen ugye sikerült megoldani azt, hogy ugye Gaia fel tudja törni a kódjukat, és le tudja futtatni a leállító programjukat, ezért lehet találni, tehát amit ők ugye korábban ősi gépeknek tituláltak ugye a játékban a törzsek, azok voltak a félrobotok. És ezek ugye leálltak, azért voltak így szépen belepve ugye mohától kezdve, már fákkal mindennel, mert ugye sikerült leállítani őket, és ott, ahol szépen kidőltek, ott maradtak. És gyakorlatilag onnantól ugye Gaia újraindította a szekvenciát, elindítva a folyamatot, hogy először létrehoztak robotokat, biorobotokat gyakorlatilag, és ugye úgymond azért néznek ki úgy, mint az igazi élőlények, mert mindegyiknek megvolt a feladata, aki úgymond hát hülye szóval a vizet hozta létre újra, tehát gyakorlatilag egy komplett terraformálást csináltak, és mindegyik fajta élőlénynek megvolt a feladata. Hát így oldották meg. Ezt a részét mondjuk úgy, hogy én se értem, de az a lényeg, hogy korábbi élőlényekre hasonlító robotok voltak. Hát gondolom azért csinálták, hogy azért picit hozzanak vissza valamit a régi időkből. És mikor a bolygó készen állt arra, hogy befogadja az embereket és újra benépesülhessen, akkor ugye gondolom hibernált, krióban tartott embriók segítségével, ugye az embereket, hát azért ez klónozásnak mondható akkor is, mert krióban van minden, azok is klónozás. Újra klónozt, hát jó, igen, ki honnan nézi. Na, de akkor is klónozás igazából, mert egy lefogyasztott petesejtből nulláról egy robot, az klónozás. Maradjunk a klónozásnál. Újra létrehozták az embereket, és minden egyes ilyen alrendszernek, ugye Gaia volt a mag, megvolt a feladata, hogy segítse visszaállítani a népességet. És a legfontosabbal valami történt az Apollo nevű alrendszerrel, aki gyakorlatilag, miután az emberek úgymond magukhoz tértek, mint egy jó tanárnak meg kellett volna tanítania a népességet arra, hogy honnan jöttek, kik ők egyáltalán, mi ez a bolygó, mert hát gyakorlatilag ezt úgy képzeld el, mint egy újszülöttet, hogy azt se tudja, miről van szó. Tehát a szülők avatják be, hogy nézd, az egy szék, az meg egy toll, amivel írni tudsz. Tehát ezért nem tudnak az emberek alapvető dolgokat, mert nem volt, aki megtanítsa őket, és így kerültünk vissza az őskorba gyakorlatilag, és kellett újra tanulni mindent, mert valami történt az Apollo programmal, és se a múltunkról, se a jelenünkről semmit nem tudtunk. És egy derült ki, hogy ugye volt egy alrendszer, a Hades, akit említettem, hogy mi lett volna a fő feladata, hogy ugye gebasz van, akkor újra radírozza a világot, csak nem olyan formában ugye, mint a félrobotok. Viszont ott is történt valami gebasz, és azok a robotok, amiket most kint látunk mászkálni, és hivatalosan a terraformálást és az emberek segítését hivatottak volna intézni, megint szembeszállnak az emberekkel, és ellenséget látnak benne. Gyakorlatilag megismétlődik a félrobotos időszak, csak éppen most fogalmuk nincs, hogy miért. És most tartunk itt a sztoriban, hogy végre van egy ember,
aki által kiderülhet, hogy mi a gebasz van. És ugye ezt a kérdést tette föl Élo is, hogy akkor a Hádész mi a rákért nem segít, mi a fene történhetett vele, miközben ugye most derült ki, hogy a Hádész az ugye Gájának egy alrendszere volt. Mert ugye eddig azt tudta Élo is, hogy van egy Hádész nevű program, aki egy rohadt szemétláda, és senki nem tudta, hogy miért. És most kiderült, hogy az a Gájának a része, és nem így kéne működnie. Alert. Medical wing inaccessible. Igen, ez lett volna az orvosi részleg, de ez valamiért nem működik, viszont ott van valami cucc. Stranded Shackles, epic dolog. Igen, és ez nem is működik. Of course I'll do it. To be given the opportunity to rebuild what the damage that I don't feel worthy of it, but I will do it, absolutely. I want to stress that this was never about your culpability. It is to me. Dr. Sobek, Margot, they were smart to get out of Pharaoh when they did, but not one of us took it as a warning sign. It just told ourselves we weren't cut out for the BTRI cabals. That's the better than rapid innovation. A better at competing, better than the next guy, a better killing machine. Isn't it just amazing how a century and a half of science fiction did nothing to swerve our species from the path of doom? I mean, I'm done with that life. I mean, I will work hard, twice as hard to earn this, for my family to have a place in Elysium. I never thought that there could be atonement. Hát igen, ő még hit dolgokba, a hülyéje. If you're still nauseous. No, the inhibitors have kicked in. I can't feel the back of my tongue. I wish I could tell you I'd believe in this. But the damage is too great, too extensive, too complete. With all respect to Dr. Sobek's work at Miriam, no. No, life doesn't always find a way to keep going. Sometimes it never comes back. Like Syzygy East. Like the Congo. Like Timo. Like us. That's our reward? A buried city full of terminal patients waiting out the clock? You'd grow old together with your loved ones in safety. I don't have loved ones. I suppose I could start a family? I'm afraid not. All inhabitants of Elysium will be medically sterilized. A habitat capable of sustaining a starting base of 2,000 individuals for up to 100 years is a huge challenge, Dr. Alpert. If the population grows instead of diminishes, everyone will be dead inside 30 years. I knew it. I just couldn't bring myself to say the words. I'm sorry? Finish it. Medical euthanasia. I want no part of this. I just want it over. I see. Protocols require a 48-hour waiting period, after which